Tetszik nekem ez az újfajta üdvözlési forma. Nézzétek! Kitakarítottam! Az ablakokat, a padlót, az összes lehetséges porszívó véget felhasználtam, kivéve azt a pici kerek izét, ami olyan szőrös, az nem tudom, hogy mire való. Igen, azt senki sem tudja, de ne is kérdezz rá. Na, mit szóltok? Nagyon tiszta. Nagyon Rosszul néz ki. Ó, látom, áthelyezted a zöld ottománt. Hát ez hogy történt, ha? Nem tudom, nekem ott jobban tetszik. És akkor lesz még egy ülés az asztalnál. Aha. Igen, ez érdekes. De tudod mit? Csak poénból nézzük meg, milyen a régi helyén. Csak összehasonlításként. Aha. Nézzétek, egész jól néz itt ki. Hát, hagyjuk itt egy kis időre. Csak úgy próbaképpen, jó? Nem hiszem el, hogy elmozdítottad a zöld ottománt. Még szerencse, hogy nem poroltad ki a magazinjait, már rég kikaparta volna a szemedet. Egyáltalán nem vagyok annyira hepciás. Dehogy nem, Mónika. Emlékszel, amikor veled laktam? Olyan voltál, mint egy kis kvik. Ez tényleg nem fair. Ó, ugyan, amikor gyerekek voltunk, a te rongyos pannababád volt az egyetlen, ami nem volt rongyos. Na jó, akkor én felelősségteljes és precíz vagyok. Ettől még lehetek szórakozott. Rendben van, te lököttyúk. Ezt képzeld el. Megérkezik a telefonszámla, de te nem fizeted ki azonnal. Miért nem? Mert szórakozott vagy. Inkább megvárod a felszólító levelet. Azt megtehetem. Jól van akkor. Megengeded, hogy én vásároljak. És én veszek mosóport. De az nem az a könnyen önthető fajta. Miért vennél másmiért? Tényleg azt hiszitek, hogy... Valaki rajta felejtett egy poharat az asztalon. Nincs alátét. Egy jeges ital egy forró nyári napon. A pára kis cseppekben halad közelebb és közelebb a faasztal széléhez, és... Hagyd abba! Úristen, ez igaz? Én tényleg ilyen vagyok? Olyan vagy, mint anyu. Miattatok, szóval kinyitnád az ajtót? Köszönöm. Persze. Figyelj, Chandler, a régi Mónika megkérne, hogy a teflonedényt műanyag kefével mosd el. De én békén hagylak. Jó ét. Jó ét, anyu. Mónika, itt hagyod a cipődet? Aha. Tényleg? Csak úgy a preciség legkisebb jelét sem mutatva, úgy szétszórva a nagyszobában? Nem számít. Majd holnap elrakom. Mindegy. Hát, tényleg egy lököttyú. Ha annyira zavar, menj a nagyszobába és tedd el a cipőt. Nem, ne csináld. Micsoda hülyeség. Nem kell semmit bebizonyítanom. Csak fogom és elteszem a cipőket a helyére. De akkor mindenki tudni fogja. És mi van, ha elteszem most és visszateszem korán reggel? Teljesen bediliztem.